5 uniós tagállam, Spanyolország, Szlovákia, Ciprus, Görögország és Románia továbbra sem ismeri el független államként Koszovót. Ennek ellenére döntés született, hogy a stabilizációs és társulási egyezményt nem a tagállamokkal köti meg Pristina, mint azt más balkáni országok esetében tették, hanem magával az EU-val. Az unió a lisszaboni szerződés értelmében jogi személynek számít, így módjában áll nemzetközi megállapodásokat kötni. Az, hogy az Európai Unió részéről kiírja alá megállapodás, a szimbolikus jelentőséggel bír, és nyilvánvalóan, hogy egy olyan kompromisszumos megoldásra törekedtek a döntéshozók, amely minden fél, és adott esetben a szerződésben nem részes felek, tehát adott esetben Szerbia számára is diplomáciailag védhető. Nagyon fontos azt kihangsúlyozni, hogy a stabilizációs és társulási megállapodás szövege rendkívül óvatosan fogalmaz. Már a legelső oldalon, lábjegyzetben szerepel egy olyan megjegyzés, hogy az a megfogalmazás, hogy Koszovó az tekintettel van az ENSZ biztonsági tanácsának 1244-es határozatára, tekintettel van a Hágai Nemzetközi Bíróságnak Koszovó függetlenné válásával kapcsolatos határozatára, és semmiképpen sem kívánja megelőlegezni vagy befolyásolni azt a döntést, hogy Koszovó független államnak tekintendő vagy sem. A szerződés aláírásakor jelen volt Issa Mustafa, koszovói kormányfő és az EU szomszédságpolitikai biztosa, valamint Federica Mogherini, az unió kül- és biztonságpolitikai főképviselője is.